Na sziasztok! A mai nap most be fogom nektek mutatni, hogy hogyan cseréljetek fékbetétet a hidraulikus tárcsaféketeken. Nekem jelenleg egy Avid Elixir 5 fékem, hidraulikus fékem van, ezért mivel használtam, vettem, hát eléggé el volt kopva a fékbetét benne, és egy kisebb darab ki is volt törve belőle, és ezért cserélem én most ki a dolgokat. Első szempont, hogy fejre fordítsuk a biciklinket, és leszedjük az első kereket. Na szóval, miután akkor ez megvan, leszedjük a kereket, jön az a rész, hogy ki kell operálni belőle a régi fékbetétet. Nimbus kulcsot használunk, hát most azt hiszem ez egy 2 mm-es Nimbus kulcs. Ezzel segítségével oldjuk ki a... Csak mivel én ilyen... Most nem tudom melyik az elsős, melyik a harcs. Aha. Jó. És miután ez sikerült, akkor ugye bár ki kell csavarni egészen a csavart, hogy jó legyen, közben mutassam is. Tehát, hogy a fékünk az jó legyen. Elnézést, nem oda. Egy ilyen csavar. Na jó, ezt nehogy elveszítsük. És akkor kiszedjük a régi fékpofákat, amik így néznek ki. Amit mondtam, miután szétszedjük, hát itt látszik is azért, hogy el is van kopva, el van kopva, és egy darab ki is van belőle törve, ha rá fókuszálna. Jó. Szóval egy darab ki is van belőle törve, látszik. Másikból nincs nagyobb probléma. De ezek esetén hát itt is azért meg van rongálódva, de ki kell cserélni. Nem dobom el, mert még jók lehetnek és ez is el van görbülve egyébként. Jó, tehát ezeket félretesszük. Jönnek az új dolgok. Alligátor fékpofákat használok. Semi-metallic fémes. Ezt már kibontottam egyébként. Hoppa. Igyekezzünk a fékező felületet nem megfogni, mert az nem teljesen jó. Na és akkor miután ezt megoldjuk, hogy nézzétek meg, ezt innen kiszedjük először. Így néz ki ez a rugó. Ezt rátesszük így. Ona. Hát igen. Avid. De miért nem megy rá? Hát de beszarás, esküszöm, hogy még a rugó rotét is nehéz. És mégis azért Avid Elixir 5. És azért na akkor. Megfogjuk a másikat is. És a másikat is ugyanígy. Rátesszük. Nem kell leszólni egyébként, mert nem tudom, tehát itt szorulás van. És így. Na, miután ez megvan, jó funkcionál, jó. Na, de ezelőtt még van egy
kisebb-nagyobb dolog, amit muszáj elvégezni. Mindjárt. Na már most. Kell fogni egy lapos csavarhúzót, vagy akár mit lehet fogni, és belül azt a két pisztont vissza kell nyomni alapállásba. Na már most, hát van, aki a fékkaron is vissza szokta állítani, mivel használtam vettem, most ezt nem tudom megmondani, hogy most mi a rendes visszaállítása. Vigyázzunk. Csak úgy kéne én is dolgozzak, hogy ne nagyon menjen el dolog. Videózza minden. Szóval a pisztonokat vissza kell tolni az alapállásba. Hát a másik feléről könnyebb. Na mindegy, most csináljuk ezt akkor. Jó, hát ez tényleg könnyebb ez a fele. És ez is. Tudom, hogy sok nem látszik, de mivel azért nincs egy operatőr, mondjam így, és eléggé nehéz így megoldani, hogy azért ilyen helyeken járjunk. Na, akkor fogjuk az új fékbetétünket, és behelyezzük megnézzük, hogy hát azért a tárcsának azért legyen egy jó helye. Beletesszük ezt ne felejtsük el, a csavart. És az impulsz kulcs segítségével rászorítjuk a fékre. Hát valaki meg szokta húzni, valaki nem. Nem kell annyira marhára meghúzni. Jó, most már csak a kerék betétele van, a visszafordítás, és akkor teszt. Na, miután visszafordítottuk a bringát alapállásba, minden oké. Egyébként meghajtottam a kereket hátsúlról. Ez, nem tudom mitől. A fékállítás is azért be kell menjen. És akkor most húzogassuk meg egy kicsit az első fékünket. Hát, egyből jó fog. Ezért adagoljuk neki. És akkor ilyenkor van az, hogy megállunk. Egyébként minden fékpofának, jó, hát ami V-fék az szerintem nem, van egy úgynevezett bekopási határideje, ami ugyebár le kell járjon, és akkor az, miután lejár, akkor fog rendesen fogni ez a fék. Na, ezzel köszöntem, sziasztok!